Üdvözlök mindenki kedves nézőt, én Addict vagyok, és itt egy Hearthstone videó lesz. Vagyis már arra csak én nem ment el a meccs. Nem indult el a meccs, úristenem, miket hordok itt össze. Ebben a videóban egy paklimat szeretnék megmutatni, ez a Murloc Shaman, és a végén megmutatom, miből áll a pakli. Hát ez alapvetően nem egy drága pakli, egy kicsit drága lap van benne, hát az Neptulon. Az úgy, anélkül úgy halálra van ítélve a pakli, ha nem jó a lapleosztás, az egy nagyon jó kis mencsvárlap, ez tökéletes a pakliba. Na de ne is húzzuk tovább a szót, egyet megyek. Izében, egyet meg rankedben. Azért vagyok 23-as, mert nemrég ért végét a szezon, és visszadobott 23-asra, nem nagyon játszok vele, de megvan az új feedback, meg is mutatom. Itt van Ninjas, Cupcake és Ragnaros. Ezek vannak, nekem most Ninjazzal leszünk. Kezdjük is a meccset, egyet megyek casualban, egyet meg rankedben. Ha minél nyerek casualban. Keressük is az ellenfelünket. Annyit elmondok, hogy ez a csatorna főleg Hearthstone és Starcraft videókat fog tartalmazni, de kommentbe írjátok le, hogy még milyen videót szeretnétek, ha tetszik ez. De ha nem, akkor is. Szóval várom nektek a kommenteket. És a hozzászólásokat. Magyarul a kommenteket. Úristen. Na kezdjük a meccs. Ó, Shaman. Na ez izgalmas lesz. Ellenfelem Jaybird. Ugyanúgy Shaman, mint én. Kaptunk egy Bluegi Warrior. Hexet eldobjuk, a többi az maradhat szerintem. Itt egy Windfully lap, na azzal nem megyünk túl sokra sajnálatos módon. De hát, ilyen az élet. Leolvasok. Köszönjük is. Jó Hearthstone-os módjára. Ha nem köszönöm vissza, akkor súlya gyerek. Nem köszönöm vissza, akkor súlya gyerek. Mert olyat írni, hogy aha. Pont úgy ezt akarom. Ez úgy ciki. Hát most lelőjem. Egyszer élünk. Veszek, kész. Nem azért hoztam, hogy nyerjek vele, hanem hogy megmutassam, hogy ez a pakli miből áll, és mi. Mi ez a pakli, és hogy ez... Hogy ez egy, lehet, hogy életképes pakli. Na, ellenfelem lehozott egy Flame Tongue totemet. Én meg erre válaszol egy Murloc Raider és egy Bluegi Warrior. Erre mit lép Shamankám? 2-1-es mind a kettő, kövi körben 4-et kap, de én inkább kinyírom majd azt a Flame Tongue totemet. A Wolf Rider, az viszont kemény így 5-össel, jaj. Hát de ezt úgy fogjuk elintézni, ezzel megöljük. Ez jól végezte a dolgát, ezzel. Most tudom, hogy egy kicsit nem költséghatékony ez a dolog, de szerintem ez lesz. Nem baj, 2-1-es, 3-2-es. Murloc a pályán, előttem egy Puddle Stumpert, ellenfelem kezében még 5 lap, nálam egy Dómaú Shaman, aki Windfully, amit nagyon szeretünk, az elég jó lap, 5-4-es, hát mondjuk az Overlord, de egy az úgy elveszi azt a manát. Csak ezt ne.
Ha akarja, leüti a lapjaimat. És erre ezt válaszolom. És itt is elvette az Overlord 1-es, de én már kis fázis késésre bejelentem, hogy a Dúma sámán az úgy jó lap. Zsúj! Ájjajjaj! De rossz helyre rakta. No. Arcba fogunk kapni? Igen. De akkor most fogunk úgy írtani. És lehet, hogy beállítottam az összes lapomat, de ezt le kell írtanom. Bloodlust! Fagyissunk keményen az arcba. Nem takarítunk. Ezzel. Ezt. Ezzel. Ezt. Ezzel meg arcba. Kinek segítségére? Ez nem kap... Ja, mert Spread Dimit, jaj! De hülye vagyok. Nem baj. Azt hittem, hogy ez is kap ilyet. Bloodlust. És ott egy kis dühös smile-ot fent. Képen. Na, ha most ott békén hagy, ugye minden milliómat, és eddig... Na most wanderöl. Ha most van nálad egy vihar, akkor egy nyertél. De ha nincs, akkor én nyertem. Vagy vadász az embereimet. Ezzel leütheti ezt. Ezzel... Hexus. Hát nem örülünk. Azzal leüti azt. Na, Loctite Hunter. Nyertem. De örülök most. Hát, és tessék a hibáidat. Szépen az oldal alá dörgölöm. Nézd! Jó beszólom. Egy 0. Na. Déli teljesítve. Mik a délieim? Na. Akkor fel vagyunk rankedve. Jó, mondjuk 23-asan még lehet, hogy jól megverek mindenkit, de... Amúgy nem vagyok benne biztos. Kicsit lagből ez a kis sorsoló tábla. Én mindig Worthy Opponent, Cheater Match részben, hogy jól olvastam. Gérás! Na annak, ha jól tudom, nincs sok AOE-ja, vagy nem jellemző rá az AOE. Nem kezdtem szerintem. Hát... És nem kell. Kezd fel. Tudom, hogy meg fogom bánni, de nem kezd fel. Mint speaker, jobbak most így az kezdetben a minionok. Gyorsan támadunk, gyorsan. Itt gyorsan arra keressünk. Egy vanáját nem nagyon tudunk csinálni semmit. Szóval... Ready for action! Elnézést, csak hív valaki. Bocsánat. Nem mondtam meg senkinek, hogy most videót csinálok, csak így random lett az ötletés. Ok.
Te itt honnan tudsz volna? Így szépen lelevettem. Ma ez ott kis. Szóljuk. Nem. Elnézést, ez. Most azt itt, hogy ha végeztél, hív. Most akkor fölhív. Ezek a személyes cuccok. Vagy lehet ki fog vágni, de... nem, majd vagyok most. Elnézést mindenkitől, aki most nézi, és... kezdi nulláról. Van lehet... Don't mess with Tusker. Don't mess with Tusker. Az Orphan Hunter. Most sok. Tudod, az biztos. De nem kell lesz itt egy körig, jó? Nem kell lesz egy körig. Szépen most leviszik a HP-ját, és reménykedünk, hogy kövi körben tudunk egy Bloodlustot nyomni. Ha meg is kell válnunk egy miniontól. Mert ez a boar az biztos valamelyik minionba fog támadni. someone called for it. Rancvinél. És leütik valaki. Már is nem kell Bloodlustot tolni. Én úgy számoltam, hogy velem van. Utálom. Ez az. De itt nem kell lesz egy körig. Szóval az a beletámad, ez az. Na most nincsen nálad még egy. De most egy. Most nincsen nála egy. Hívják azt. Nincsen nála semmi. Persze semmi, van nála 6 lap. 5. Elnézést, 5 lap. Fiery Vorexnek ennek nagyon nem örülök, és persze pajzsolja magát, de akkor úgy látszik, azon leüti azt, és a... nem mit csinálsz? Igen, ott a sancést kapsz. Arcomba. Ezt most lehet, hogy nagyon meg fogod bánni. Egy köre kész. Bocsánat, tudom, hogy egy köre később kellett volna, de ez nem bánható. Ez most van úgy emberem, hogy ki lehet játszani. És akkor egyen megöl valamit. Igen. 2-től most el kell búcsúznom, de így is levittem 11 HP-ra. Többi körben Windspeaker, valamelyiket. Nem aggódom. Nálam volt egy Grimscale Oracle, közben háttérszajok szűrődnek be. Elnézést ezekért. Silvermoon shall not fall. Silvermoon Guard. Ó, ne. Nagyon vesztéssel. Say no. Say nem szól már. Feel the power of wind. Feel the power of wind. Silvermoon-nal leüti azt. Én leütöm a Windspeakerrel. Ezt úgy érzem, ezt vettem. Ez a alapakárgyat, ezt nem értem, biztosan valami kis szivatos alapkárdbeg, de jó player.
Vagy csak rossz a kártyaelosztás. Vagy neki nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon. Igen, azt gondoltam, hogy leüti, de akkor még ott marad a 3 hát. Nem tudom. Ez úgy most jön életmentő. Witness the power of blue water. Milyen jó kis zenéje van, azt ugye halljátok? Tök nagyon kis zenéje van, és akkor itt takarítunk. Amikor van Oldmarkály, vagy inkább erősítsük fel a csotatát, nem tudom. I have no time for games. Ó, ne. No. Szerintem lehet, hogy nyertem. Nyertem. Júj. Júj. The Látjátok, ez elements egy jó will destroy pakli. you. Ez egy nagyon jó pakli. Szépen legeljük az arcát. És akkor a pakli főapjával ölöm már. The elements will destroy you. Kérem szépen 2-0 javamra. Ezzel le is zárnám a videót. Átad Squire. Újabb. Akkor lehet, hogy következő videó egy aréna lesz. Még nem tudom. De köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, dobjatok lájkot. És esetleg iratkozzatok föl. Én addikt voltam. Sziasztok!